A Zichy Pictures bemutatja az Olló című filmet. Mi van? Úristen! Valaki engedjen ki! Tóth Széni, eddig vígan élted kollégista életedet, de most minden megváltozik. Eddig vígan mindenki nevettél, keresztbe tettél mindenkinek, akinek csak tudtál. De most fordul a kocka. 2 perced van, hogy kijuss ebből a szobából. A padlón fekszik, osztálytársad Kicsi, mellette egy olló. Kicsi torkába a kulcs. Te döntöd el, hogy a kulcsot mire használod, és az ollót is. Válasz. Élet vagy halál. Kurva élet! Hol a Kitty? Kitty! Ne! Hiszen még él. Jézusom! Még nem megfogom. Meg kell, hogy tegyem a tanulásai, meg kell, hogy tegyem! Jaj, csak egy rossz álom volt. Jaj. Nem, ez nem álom. Ez a valóság. Jobb, ha sietsz. Ne, itt van a kulcs. Úristen, már csak egy percem maradt. Jaj. Úristen! Úristen, mi a faszom ez? Hetei Vivian, eddig zűlött életet éltél, de most változnak az idők. A fejeden találsz egy vasszerkezetet, ami 5 perc múlva megsemmisül. A szabadulásodnak a kulcsa kinn a folyosón egy őrült lány kezébe van. Végezz vele, különben soha nem szabadulsz. Válasz. Élet vagy halál. Mi ez? Széni, az idő víz sem fogy. Nem sokára szembe találkozol egy szőke lánnyal. Talán az lesz az utolsó esély, kijönni ebből a kollégiumból. Ne engedd, hogy az a vasszerkelet lejusson a fejéről, különben minden reményed. Most meghal! Mehet! Széni, az időd hamarosan le fog járni. Az egyik akadályt már átlépted, hogy megölted azt a lányt. Útközben találtál egy könyvet, ami most a hasznodra válik. Meg kell tanulnod belőle egy verset, amit már 10-ben meg kellett volna tanulnod. Csokonai reményhez. 10 perc áll rendelkezésedre, hogy megtanuld, vagy a játéknak vége. Nem tudom megtanulni. A
rohadt életben nem tudom megtanulni. Akkor se tudtam, most se tudom megtanulni, mert nem érdekel. Úristen, meg fogok halni. Meg fogok halni. Ez nem jött össze. Remélem tudod, a játéknak ezennel vége. Game over! Tóci. Jaj, csak egy rossz álom volt. Jaj, hála az égnek. Jaj. Jaj, csak egy rossz álom volt. Ez való. Hetyei Vivian, eddig zűrött életet éltél, de most változik az életed. A fejeden találsz egy szerkezetet, ami 5 perc múlva megsemmisíti, ami benne van. Szabadulás. Most meghalsz! Széli. Széli. Az időd hamarosan le fog járni. Széli. Az időd le fog járni. Látom, az eddigi feladatot teljesített. Nem kérek nézőket! Baszki, lejárt a műszaka.